Plafonfan. Ki tudod nyitni? Ah, plafon lép, köszi. Hát, de hogyha elszad a fegyvert. Akkor mi lesz? Nem tudom. Na, akkor nyisd ki. Megadod magad? Nyisd ki. Ha, add meg magad te! Add meg magad. Te add meg magad. Nem, te add meg magad. De nem te add meg magad. Nem, te add meg magad. De nem te add meg magad. Itt lesz egy. Nem, megadom magam, megadom. Csak ez a egy kártya van nálam. De... Ó, jaj! Hoztam! Jó fasz, kijutottam. Szia uram, ki vagy? Ja, plafon van, hogy vagy? Mennyi? Ez 4 HP-n van, most jutottam ki a 106-nak a szarszobájából. Tessék, itt van. Oda. Kösz. Szívesen. Van nálatok kártya, mert ki lehet innen jutni? Mit? A kártyánk van, de olyan nincs, amivel ki tudnánk menni innen. Meg szerintem fussunk, mert közelbe lehet a... Várjál, Pirát, gyere ide, Pirát! Pirát, gyere ide hozzá! Itt van! Biztos. Kurva anyád, geci. Tejfelelős. Geci. Kérlek, apa. Geci, még azt is fellopjátok, geci! Pirítsünk goblin fajtátokat, geci, és el is feszettem ezt a szart! Most azon add ide! Mi a faszom történt? Ez bedugod a sárkázét, geci! Apa! Nem! Adjál valami fel, ebben ingelni, mert meg foglak verni! Igen, kell szerencsézni! Véresre foglak verni a két szép kezemmel! Adjál már valamit! Adjál egy kártyát! Plafonfan, adjál! Ez az egy kártyám van, bazd meg! Bazd meg! Bazd meg akkor nyisd te! ki, add ide a ghostlightot! Plafonfan, gyere! Azt add ide! Azt elgembelingelem a picsa! Nem, eljön! Add már oda, geci! oda! Meg fogom ölni magam! Ezt is! Ne, azt nekem bulindja, azt van! Ó, kapsz egy gránátot, kell! Add ide! Add ide! Add ide! Ó, kapsz egy kártyát! Kell! Igen, kér! Ó, én ezt ki! Anyád! Kell, feszítsük! Nézd a csapába! Hülye faszapú! Kell! Igen! Akkor mondd meg! Ó, elszettem, de kár! Nem, ott fogsz megrohadni, geci! Ez jó volt hallgatni. De most levettem magamat a kurva anyátokat. Te gyengemet figyelj! Úgy sem vagyok! Ő meg nincs vesztenivalóm velem, nincs vesztenivalóm! Add meg magad, geci, mert rádrobbanok. Kérlek valami... Jó! Ja, faszom, lopta fel a cukorkámat, mert meg fogom erőszakolni. Nem tudom, nekem fogalmam sincs ki lehetett. Te voltál, te azt a geci cukorkámat? Add ide a faszom cukorkámat! Nem érted, ha elszerencs játékoztam. Ez csapattás, átállítatás, testvér. Add ide a geci De cukorkámat. ha elszerencs játékoztam. Megy a report, megy a report. Ne. Megy a report. Jó, 3, 2... Úristen, ne. Jó, megy a report. Jaj, ne. És az itt. Szia apa, ott egy coin. Elgembelingeled? Vagy amúgy kell. Ott kell. Nem kell. Csak rakd be. Rakd be. Rakd be a másikat is. Nézd, ott is van, rakd be a másikat is. Ott van a földön, te. Ott van még egy, azt is rakd be. Ott van. Nem látom. Az még azt mondta, hogy volt még... Ott van. Te nagyon nyomorék vagy? Hát ez a gép most nem lát, hogy össze. Ott van, bazd meg. Geci, felszedtem. Gyere. Itt van. Közben nem látod, hogy milyen nyomorékát tett engem ez a gép. Remélem is. Csak nézzél csak rám. Rakd be. Egy lap. És mi lettél? Geci. Van még. Azt akarom, hogy felrobbadjál. De az összeset elszerencs játékot. Nem áll. Várjátok.
fe... Mi a fasz? Felett! Ne szopjál le! Ne szopjál le! Szia! Anyád! Úgy egy kisre! Szia! Szia! Ja! Kussolsz! Szia! Színezem, bassz meg! Szia! Szia! Kapd be a faszom! Szia! Megfogod? Nyisd meg! Jó, Nyisd meg! leszettem! Nagyon jó! Ezt a kurva! Ben vagyok! Ben vagyok! Mi a fasz? Benn vagyok Mi a a fasz? fontban. Én azt látom, hogy ben vagyok a izébe. A fontban. Én maga vagyok a loot, geci. Jó, a szekrénybe vagy bent? Itt vagyok benne a szekrénybe, vagy mi a faszba. Hogyan kerültél be a szekrénybe? Nem tudom. Ne, teljesen most csak állsz ugyan. Apának! Az a szekrényben volt, Aha. ami most be van csukva, azt volt. Valaki, segítsenek! Beszorult a szekrénybe! Beszorult a szekrénybe! Konkrétan benne van a Itt vagyok a felső szekrénybe! jobb oldali szekrénybe. Itt vagyok bent. Ne! Itt vagyok bent. Jó, az állj, szerintem. Csoda, hogy felmegyünk, de hogy megyünk fel, geci. De so szét lesznek ujjazva egy gránát által, édes Istenem. Nem biztos. Ezek nagyon idióták. Túlélhetik. Egy gránát és meghalnak. Az összes. Nézzük meg, hogy Az összes hullák meghalt, jönnek-e figyelj, fel, az vagy összes meghalt, emberek. az összes meghalt. Ha hullák jönnek Az fel, összes meghalt. Az összes tudtam, geci, Igen, annyira azok. tudtam, annyira gecire tudtam. Úristen, baszki. Betom. Az nyomjad a vizeset, nyomjad neki. Nem elég neves. Ádám, mindjárt kijön! Mindjárt kijön! Megvan a tíz. Megadom magam, ne! Ez az Isten. Ezt beveszik. Miért van ez NTF? Hát az. Most amúgy miért? És most. Egy tömeggyilkos mogyorószerű szobor izé tombolása. Világ. Fejében. Köszönöm. Nem! Inkább nyomjuk lent hozzá a liftet, hogy akkor majd felroppanjon. Én vagyok. Jó, gyere le fül! Jó, és megjött. Megjött, jó, de szeretem. De szeretem. Négyen vannak. Rám néztek lépcsőnél. Lépcsőnél vannak. Geci, jó, nekem pedig 100 vagy teleportálja eljutottam. Igen, tényleg tudtak. Álljon, itt vannak ott, vannak, szed le. Dead. Jó. Na, jöttem. Bent van. Megvan. Nincs. Nagyon szép. Na gyerekünk, let's go! De fölszerezte geci a legtöbbből és mi a faszom?
Na. Ja, amúgy előbb kötözzél meg. Elcsikám. Majdnem. Elcsikám a kezedben. Rakd el a kártyát. Jaj, most. Puss ki. Amíg tudsz. Hello! Geci! Ah, mi az, hogy engedtem el? Na basszus. Hiszem, hogy itt. Mondjuk kérlek, hagysznék ezek.